lefolyásuk arab háborúban. Ez az El-29-es az aerovodoldi csehszlovák, most már cseh, némi magyar felhanggal történő repülőgépgyárnak az első igazán nagy sikerű vadászgyakorló repülője, ami a keleti blokkban sok ezres példányszámban került használatra. Ugye Rohács Tamás, aki most benne ül a gép és integet a közönségnek, nem tudom, látják-e, de nyugodtan. Vicián István oktatókapitány kollégámmal, aki szintén bejárt a világot, volt a Japan Airlines-nál, volt a Malaysia-nál, sokáig volt a Ryanair-nél, itt a sárkában szívesen látunk mindenki beszélgetésre. Szóval ez a szimulátor egy motiváció, és programot leülünk, fölkészülünk együtt az útvonalra, kigyomgatunk egy repülési tervet, megmutatjuk, mi alapján döntünk el a repülést, együtt beszélünk a konfliktusra. Lerepülünk egy jó kis útvonalat, és attól függően, hogy mennyire rutinos, vagy mennyire gyakorlódnak a vendég, betehető. Folyamatosan diktálja a dolgot, hogy mikor mi következik, milyen sebességen. Nagyon meg van komponálva az egész, és semmi adhok dolog nincs benne. A videón fent van a YouTube-on, az már meg van vágva, tehát ki van véve egy pár kokpit hangfelvétel, ahol a Varga Miklós kapitány kollégám, aki a jogülésben ült, mondta, hogy szerint emelkedjek, mert közel van a vágymennyiségig. És ott valóban egy picit följebb emelkedtünk, de utána biztos értünk, mert én azt akartam, hogy az emberek kényelmesen és szépen lássák, és ne kelljen nagyon magasra jönni. És ez azért van egy sztori, amit most már elmerek mondani. Ott az engedélyünk 200 méterre szólt. Amit én magasnak ítéltem meg, saját hatáskörbe, és ahogy